Kovács Kálmán műveiből nyílt kiállítás Budapesten a Polgárok házában. Az 1956-os forradalom leverése után nyugatra menekült festőművész több mint 300 alkotása látható a tárlaton. Mindez azonban csak töredéke a teljes életműnek. A tavaly elhunyt művész évtizedeken keresztül külföldről segítette a hazai rendszerváltozás ügyét. Csendéletek, tájképek és nőkről készült festmények. Ezeket az alkotásokat is meg lehet nézni a Kovács Kálmán festőművész életművéből készült tárlaton a Polgárok házában. Nagyon-nagyon tetszenek a festményei, tehát a színvilága és ez a formaiság, amit ő megjelenít a képeken, ez közel áll hozzám. Az 1956-os forradalom leverése után nyugatra menekült festőművész 300 alkotása látható a tárlaton. Mindez azonban csak töredéke a teljes életműnek. A képek többsége egy győri raktárból méltatlan körülmények közül került elő, tehát több közülük már menthetetlen volt, és a jelenleg kiállítottak is hosszas munka után és restaurálást követően tudtak csak falra kerülni. Kovács Kálmán a forradalom leverése után Bécsbe menekült. Ismert festővé vált, de feleségével azt is fontosnak tartották, hogy az itthoni rendszerváltó értelmiséget segítsék. A 301-es parcella is a házas pár nevéhez fűződik, ők hozták létre az 56-os emlékhelyet. Kovács Kálmán özvegye azt mondta, rajong férje művészetéért, de soha nem tudta igazán megmondani, hogy az milyen is valójában. Mindig más, szóval nem egy meghatározott úton ment, hanem mindig rettentő kézügyessége volt, és ezt nagyon kihasználta, és a gondolatait le tudta festeni. Kovács Kálmán festőművész élete és művészete azonban az etika és esztétika elválaszthatatlan egységét alkotja. Kövér László, az országgyűlés elnöke a kiállítás megnyitóján azt mondta, a festőművész maradandó és példaértékű marad az utókor számára. Mi magyarok tragikus módon elvesztettük a 20. századot, de hogy a magyarság nem veszítette el önmagát a 20. században, az az olyan öntudatos, magyar és mélyen szabadságszerető emberek egyetemes értékű teljesítményének köszönhető, mint amilyen Kovács Kálmán is. Kovács Kálmán 2017-ben 90 évesen hunyt el. Az életművéből készült tárlatot január 25-éig lehet megtekinteni. A kiállított képeket meg is lehet vásárolni.